képviselője lesz Komáromnak eléggé az utolsó utáni pillanatokban. Nem tudom, hogy van-e már időpontja a testületülésnek, tehát a jelenlegi állapot az, hogy 25 képviselő, ez még lehet akár 23-21 is. Ez is befolyásolhatja, vagy van már azért valamilyen arányszám, ami bármennyi lesz a képviselők száma a testületben, az arányszámokban egyeztetetlen? Ugye természetesen a jelenlegi helyzetből indulunk ki. Egészen biztos, hogy ha a képviselőtestet leviszi a jelenlegi 25-ös, akkor ennek arányában a számunk is változni fognak, ez abszolút természetes. Talán azt még elmondhatjuk, hogy a megegyezés értelmében a közös listán, akkor a híd képviselői vesznek többségben. A pontos szám? Nem. Ezt szeretnék elmondani. Mert meglátjuk, valószínűleg attól függ, mikor lesz persze a testület, nem várhatunk ezzel a dolgok végéig, és nem várhatunk természetesen novemberig. Úgyhogy szeptemberben, ha azok a történetek, azok adminisztratív történetek, és azok az utolsó simítások megtörténnek addig, akkor természetesen szeptember elé mindenképpen bejelentjük, ha döntött a testület, ha nem. Aztán természetesen, ha a testület elviszik a számokat, akkor hozzájutunk. De azt gondolom, hogy ez az, amit jelenleg el tudunk mondani, hisz megegyeztünk azt, hogy mindenről, és azért elnézést kérünk eddig, egyikünk sem nyilatkozott a sajtónak, ezt megegyeztünk abban, és hál' Istennek mindenki be is tartotta ezt, hogy minden ilyen dolgot közösen fogunk bejelenteni a sajtó nyilvánossága előtt. És ezért nem akartunk szeptemberig várni az egész történettel annak ellenére, hogy érezzük azt, hogy most itt szétosztottuk kicsit, pontosan azért nem, mert látjuk azt a pozitív nyomást a sajtó részéről, és azt az érdeklődést, ami azt hiszem a természetes is itt Komáromban. A polgármesterek jól esett már szólna a megegyezésben? A polgármesterről? A polgármester. Elvekről tárgyaltunk, és az elvek és működési mechanizmusokról azt szeretnénk, hogy a hivatal és maga a testület is megfelelő módon működjön. Ehhez mindenki tudja, hogy csak úgy működhet bármilyen csoport együtt, ha bizonyos elvi megegyezések megszületnek. Ezeken az elvi megegyezéseken dolgoztunk. Ez ennyi elmondható ezzel kapcsolatban, hogy meg is egyeztünk. Természetesen nevesítések később történnek meg. Pontosan annak függvényében is, hogy hányas lesz a lista, ami viszont nem a két pártól függ jelenleg, hanem a megválasztott jelenlegi képviselők fogják eldönteni. Nagyon fontos az, hogy elindult az a munka is, ami a program kidolgozására, tehát a téziseken megegyeztünk, és most várjuk ezt magyarul apróra, tehát folyamatosan megy az a munka, ami Isten igazából a legfontosabb, hisz valószínűleg az itt élőket remélhetőleg pozitívan fogja motiválni a választásokon az, hogy a két legerősebb párt a városban együtt tud gondolkodni, tanulva a múlt esetleges hibáiból, és nem a szűk pártérdekeket nézni, hanem igenis föl tud ezeken kerekedni és meg tud egyezni kényes témákban is, hisz végül is a polgármester jelölés az mindig kényes téma. Különböző ambíciók vannak, és természetesen különböző pártambíciók is vannak. Ennek ellenére azt gondolom, hogy ez egy jó példája annak, hogy meg tudunk egyezni, felül tudunk ezeken mondhatom azt, hogy pártambíciókon, egyéni ambíciókon kerekedni, és mindegyikünk azt látja, amit Cília Attila barátom elmondott. Az elmúlt 4 év eléggé szerencsétlenül sikerült Komáromnak, a vezetés tényleg nem látott azokat az ígéreteket, amit tett, és lehet látni, hogy az elmúlt 4 évben ez a város nem előre ment, és azt is lehet látni, hogy ez így fog folytatódni, akkor 8 év múlva igazából nagy gondban leszünk, már nagyon nagy gondban leszünk, hisz most elég nagy a gödör, vagy elég mély ez a gödör, és ebből csak egy erős egység tudja kihúzni Komárom városát. És ebben erről is szól a mi megállapodásunk, ennek a programnak a mesdjéért, és ebben az egyik gondolkodásban, hogy hogyan is lehetne ezt minél jobban, minél sikeresebben, és minél gyorsabban megcsinálni. Értjük azt, hogy a polgároknak óriásiak az elvárásai, óriásiak voltak 4 évvel ezelőtt is, és nem lett belőle semmi, sőt, nyugodtan elmondható, hogy visszalépés történt. Ezek utcák óriásiak, és ezeket a óriási
óriási elvárásokat, közösen is nagyon nehéz lesz megtenni. Hát ha külön mennénk és még harcolnánk, akkor még szinte lehetetlen lenne megszámolni. Az MKP-i szervezeten ez hogy viszonyul? Nyilván azért tudjuk, meg sejtjük a választ, elindult ebben az iszakítól is. Ebben a pillanatban úgy tudom, hogy MKP nagy része pozitívan vette ezeket a akadályokat, és a többség ez mellé a program mellé áll. Természetesen, amikor erről fogunk beszélni a következő ülésünkön, ami valószínűleg nagyjából egy hét múlva történik meg, akkor föl kell vázolni részleteiben is a tárgyalásoknak az eredményét. Mindenképpen el fogjuk mondani, hogy miért szükséges az, hogy együtt menjünk egy listán, később pedig együtt irányítsuk a várost. Ugyanakkor föl kell vázolni azokat a részletkérdéseket, amit Vasnák Tibor előbb elmondott, hogy programot állítsunk föl a város érdekében. Egy olyan programkomplexus, ahol minden egyes kérdéskörre ki tudunk térni, és ezen belül prioritásokat határozunk meg. Úgy gondolom, hogy a tagság ezt eddig is nagyon pozitívan vette, most a bejelentés után feltételezem, hogy nem lesz akadály annak, hogy ezt elfogadja. Még látom, hogy a Stubendet László még nem jelentett meg a hivatalosan, de eléggé valószínű, hogy indul. Azt szeretném tudni, hogy a Magyar Közösség Pártja alapszabályzata értelmében, amennyiben egy MKP-s ezt megteszi, tehát valójában szembe megy a saját pártja akaratával és demokratikus döntésével, akkor ennek lehet-e valamilyen következménye? Ha ezt az alapszabálynak megfelelően teszi meg, akkor az alapszabály kezeli ezeket a lépéseket. Ha nem az alapszabálynak megfelelően teszi meg, akkor saját maga felelősségére dönt. Úgy gondolom, hogy a komáromi magyarság egységének megőrzése érdekében Stubendet Lászlónak meg kellene fontolni azt, hogy mit csinál, és szemben megy ezzel a közösségekkel. Tehát, hogyha a mai napot is figyelembe veszik, akkor annak ugye volt egy Szent István dilemma az, hogy a régi utat követi valaki, vagy megújul. Tehát mi úgy érezzük, és azért vágtunk ebbe a közös munkába bele, és ebbe a közös gondolkozásba bele, mert úgy érezzük, hogy ez a régi út az járhatatlan volt. Ez bizonyítja az elmúlt évig Komáromban. Ezt mindenki tapasztalhatja, aki köztünk él. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy mi megújulást választottunk, és ennek szellemében alkotunk majd közös programot, és ennek szellemében láthatják és láthatjátok, hogy egy közös asztalnál tudunk ülni és közösen tudunk. Csak azt nem tudom, hogy ezt elárulhatom el, hogy azt 7 alkalommal ültünk. Tehát 7 alkalommal ültünk, ezt úgy képzeljük el, hogy olyan 2-2 és fél órás megbeszélések voltak 7 alkalommal, tehát csak azért, hogy ennyi időt töltöttünk együtt ilyen összetételben. Foci véve idején csak azért volt hozzá. Illetve nagyon fontos, amit én el szeretnék mondani, és ezért engedem, hogy átvettem ki a szót, hogy ez egy olyan példa lesz, amelyben szeptemberben tényleg létrejön minden úgy, ahogy elképzeltük, és egy program mentén, és elsősorban a program mentén, és nem személyek mentén, ami az egész Kárpát-medencében egyedülálló. Tehát ezt mindenképpen azt mondom, hogy közösen a figyelmet ajánlottuk, hogy egy Kárpát-medencében egyedülálló összefogás lehetne egy Komárom. És azt mondom, hogy közös szándék volt. ez politikusi válasz, illetve meg az első lépés. Nehéz megmondani, mert lehet, hogy még egy órával hamarabb írtuk meg a levelünket, de tényleg szóval közös volt most az, hogy egy nap hamarabb keresve. Mondhatjuk büszkén, hogy mi keresünk egy napban hamarabb lehet az NKP-t, de körülbelül ennyi volt, és ők nem tudták, hogy mi keresünk, mert a levél úton volt, tehát ők is kerestek minket, úgyhogy ezért tényleg most büszke lehetnek rá, de a szándék így van, hogy mondták, hogy a szándék a fontos. Egy kérdés NKP-hoz. Esetleg Stubendet László helyet kaphatna a közös képviselői listán, hiszen sokat emlegetik, hogy egy népszerű politikusról van szó, és esetleg, hogyha ő nem indul, tehát helyet kaphatná. A hirdesésekben pedig azt szeretném megkérdezni, hogy Bastyán Tibor most teljesen visszalép, hogy esetleg képviselőjelöltként szeretne indulni, és részt venni egy kormányzati munkában.
A közös képviselői lista úgy áll föl, hogy az MKP tagsága fogja megszavazni azokat az induló képviselőket, és feltételezem, hogy Benedek László is, ha az MKP tagja, akkor jelentkezik, és elindítja, tehát a listára kerül. Amennyiben a tagság megszavazza, akkor rajta lesz a listán. Amennyiben a tagság ezek után, hogy kicsit szembefordult az egész döntéshozatallal, és a tagságnak a döntésével, lehet, hogy tagság ebbe a pillanatban úgy képzelni meg, hogy azon a listán nem kell rajta lenni. De mivel ez a tagságnak a joga, hagyjuk meg ezt számunkra. Igen, tehát ugye úgy, hogy megegyeztünk, ha az aláírás megtörténik, egy polgármester jelöltünk lesz, tehát akkor természetesen visszalépünk pontosan azért, hogy ez az egység meg tudjon történni, mert ahogy megmutatott, tényleg sokkal fontosabb számunkra az, hogy mi lesz itt az elkövetkezendő 4 évben, mint az, hogy mi lesz Bastyányi Tiborral. Nekem személyesen is fontosabb, a pártunk is fontosabb, ez azt hiszem mindjárt. Ezt tudatosítani kell, és mi tudatosítottuk. A másik kérdés, vagy kérdés másik része, pedig, hogy képviselői munkában részt veszek, ezt meg tudjuk beszélni a tagokkal, nagy valószínűség szerint el fog képülni képviselőnek, de ez még ne vegyék 100%-nak, mert ugyanannyi esélye van annak is, hogy nem tud. Tehát nálunk is, amikor a lista összeszállít, azt fogjuk látni azt, hogy merni minket kell. És nálunk is hasonlóan történik, hogy nem tudják szavazni az embereket. Úgyhogy, de... A tagság is nem támogatja az indulást. Igen, esetleg. Az, hogy az egyes pártok itt jelölnek a listára, az teljesen az egyes pártoknak a úgymond belügye, tehát az egyáltalán nem fogja befolyásolni az együttműködést. Így van, természetesen tudni kell azt, hogy az egyes pártoknak a belügye. Megegyeztünk abban, hogy nem fogunk egymás nominációjára beleszólni. Az is természetes, hogy ha felnőttként gondolkodunk, akkor fontos az, hogy ne csak elinduljunk közösen, esetleg idézőjelben ne csak nyerjünk közösen, hanem utána együtt is tudjunk működni közösen. Sőt, én azt mondom, hogy az a legfontosabb, és Isten igazából a munka dandárja onnantól kezdődik a választások másnapján. Tehát ezért nagyon fontos az, hogy minden párt megfelelően mérlegelje azt, hogy kiket és miket indít. Pontosan azért, hogy ne csak most legyen ez a nagy összeborulás esetleg, ne csak most legyen az, hogy egyesek feladják azt, amit szeretnének, hanem a lakosok érdekében, hanem az is legyen, hogy utána is legyen ez. És az persze egység kell. Láttuk már rossz példákat erre a testületben a múltban, hogy hiába volt többség, mégsem mindenki egyfelé húzta a szekeret. Sokkal nehezebb, hogy egy várost irányítani és fejleszteni. Tehát ezért fontos az, hogy ne csak induljunk közösen, hanem közösen nyerjünk, legyen egy közös többség, ahol aztán nem lesznek fülhangások, hanem igenis a többi emberrel és többi független, aki esetleg bekerül, vagy más pártok, akik bekerülnek, azokkal igenis egyfelé tudjuk húzni azt a szekeret. Úgy, hogy a polgármester úr elmondta, leendő polgármester úr elmondta, mindenféleképpen tudjuk segíteni a munkáját, és ezt a várost pedig elkezdjük fölvilágoztatni, hisz van munkára, és sokkal több gondoljuk ilyen sokan. A képviselő jelölti lista az egy ilyen 60-40% lesz, tehát arányokról szól. Már ezt hallottuk, ugye, hogy a 7 képviselői lesznek többségben, arányokról szól. Nézd, mi nem feszítettük itt se a út, tehát nyugodtan azt mondhatom, hogy itt is nagy vonalak voltunk, bocsánat, visszajöjjük, kedves barátaim. Tényleg sokkal fontosabb az egység, mint hogy hányan indulnak az egyik párból, mint a számok. Abban megegyeztük, hogy többség lesz, és ez nekünk Isten igazából valamilyen szinten elég. Ugyanis tudjuk jól, hogyha nincs is bármilyen számokat kitalálhatunk, ezzel egyrészt ugye borzoljuk a kedélyeket, és esetleg afelé vegyünk, hogy ne legyen egység, mert valamelyik alapszervezet vagy valakik ezt megfúrják. Másrészt pedig azt is tudatosítani kell, hogy egy csomó ember akkor el fog indulni függetlenként. Ezzel megint nem az egységet erősítjük, hanem azt, hogy a széthúzást és az egyéni sérelmeket. Tehát én úgy gondolom, és ebben ezért nem feszítettük itt a múlt, hogy most megmutassuk, hogy ki az erősebb, és ki a gyanabb, és ki a 60, meg ki a 40. Nem azt gondoltuk, hogy igenis az természetes, hogyha az egyik párt adja a polgármestert, a másik párt a több képviselőt, de nem ez volt számunkra fontos, vagy nem ez volt számunkra
az, hogy most minden áron megmutassuk, hogy nincs milyen erősek és izmokat mutogatni. Az izommutogatásban akkor lesz a szó jó értelmében, amikor együtt tudunk dolgozni. És itt a laposokra tudjuk azt megmutatni, hogy közösen a többi jó szándékú, független képviselő például bekerülnek a testületbe, úgy tudjuk ezt a várost irányítani, és úgy tud ez a város előre menni, hogy a mindjárt büszkék leszünk, és az itt emberek is jól fogják magat érezni. Az a fontos, a többi az még fontos. Legfontosabb az volt, hogy az arányosság elvét betartsuk egymással szemben, és nem azt akartuk, hogy az egyik vagy a másik domináns helyzetbe kerüljön, hanem hogy kiegyensúlyozottan tudjuk jövőben is vezetni a várost, és jelen pillanatban pedig a választások elő éjszakáján vagy elő napjaiban megfelelő arányba tudjunk erőt felmutatni. Az, ami az egyik pártnak erőssége, esetleg a másik párt kiegészítheti más pozitív tulajdonságaival. Ez volt a legfontosabb el számunkra, hogy az egyik a másikat kiegészítse. Ne úgy menjünk bele ebbe a történetbe, hogy vetélkedünk egymással, ne úgy rakjuk össze a testületet vagy az egész rendszert, hogy esetleg beletoltjuk a csíráját a veszekedésnek, hanem úgy, hogy működőképes legyen a következő 4 évre. Ez volt a legfontosabb, és ezért volt 7 ilyen ülésünk, hogy ebben megegyezzünk. Elmondhatom, hogy valóban nagyvonalúak voltak a partnereink, mi is igyekeztünk nagyvonalúak lenni, és a szándék után megtörtént a megegyezés, tényleg most már csak ratifikációra vár, és megtörténhet a szerződés aláírása. Onnan tovább pedig a kampányba is együtt megyünk, egyesült erőkkel, és ugyanilyen módon szeretnénk a várost is irányítani. Nem mindenáron osztogatva a pozíciókat, hanem az elvűen és a lakosság érdekében szeretnénk működni. Úgyhogy azokat a programokat és a prioritásokat, amit közösen kitalálunk, az megvalósítható legyen. Ne csak a levegőbe beszéljünk, hanem valóban legyen mögötte tartalom, legyen mögötte akarat és lehetőség a megvalósítására. Akkor jól értem, akkor feltétel nélkül elfogadják a feleket másik listát, mert 2010-ben fölmerült az is, hogy nem feltétel nélkül nem fogadják el a tárgyalások során. A másik dolog, hogy csak pártjelöltek lesznek ezeken a listákon, vagy esetleg civil szervezeteket is megpróbálnak nem bevonni a felek. Korábban az MKP soraiban is erre volt példa, de a Díjnak a listáján is volt erre példa. Tehát van erről valamilyen beszélgetés vagy elképzelés? Tehát úgy, hogy elhangzott, igen, elfogadjuk a tételmét, és természetesen azt most is kimondjuk, hogy felnőttként kell mind a két csapatnak mérlegelni, összeállítani ezt a listát, mert nem az a fontos, hogy a listára csak olyan emberek kerülnek, akik biztos bekerülnek, hanem akik utána együtt is tudnak dolgozni. Ez nagyon-nagyon fontos, még egyszer talán sokkal fontosabb, mint bármi más, minden tisztelettel a polgármester úr személyéhez. Mondom ezt, ez az egyik dolog. A listákon egészen biztosan, hogy lesznek független emberek, ugyanúgy, hogy ez elhangzott, hogy eddig is voltak, egészen biztos, hogy továbbra is úgy fogjuk felállítani a listánkat, hogy lesznek a benne párttagok, és lesznek független személyiségek. Nálunk hasonlóan lesz felállítva a lista, tehát egy részét a civil szféra fogja adni, független személyiségeket szeretnénk fölvenni a listánkra. Tehát hasonlóképpen az a lényeg, hogy megfelelő képviselők legyenek, azok, akik belülről is érzik a várost, és megtesznek mindent a városért. Igyekezünk olyan embereket fölvenni a listára, akik nem konfliktus gerjesztők, hanem tényleg a megoldás mellett gondolkodnak. Ez nagyon fontos, mert az elmúlt évtizedekre számos olyan negatív példa volt, hogy igaz, hogy megválasztható erős képviselő került be a listákra, utána pedig a munkát kellett végezni, csak negatív lépéseket tettek ezek az emberek. Hogy ne nevezzem őket meg név szerint.